Nagyon nagy szeretettel köszöntünk ma is mindenkit itt a Lap Timingban. Ma egy Cupra adást várlátok, hála jó Istennek lesz elektromos is, de azért a biztonság kedvéért lesz egy benzines is. Van itt Born és van itt Terramar, amit Magyarországon gyártanak, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. János, első körben hozzád fordulnék, volt már itt nálunk Born, de ha jól tudom, azért nem véletlenül jött vissza, ez egy picit talán mást tud. Igen, ugye ez 231 ló, de ebben az állítható futómű benne van, plusz ugye az a lehető legnagyobb kerék rá, és ugye Michelin Pilot Sportnak van EV-je, az van rajta. De ez 4-es. Igen, úgy, de hogy az EV, ezért nem tudtam, hogy ilyen létezik. Én se. Nagyon menő. Ugye? Óriási. Egy nagyon jó gumival kaptuk meg, és ugye a legfontosabb az, hogy ugye lehet benne a keménységet variálni, majd ugye mindent ki kell belőle kapcsolni, mert ahhoz is küzdeni kell, hogy mindent kikapcsolj. De hogy igen, volt, hát ugye ez egy ID3 gyakorlatilag Cupra formában, ugye mindig a Cupra egy picit sportosabb, picit jobb vezetni, meg szerintem jobban is néz ki, de ez a köridőn annyira nem fog számítani. Bár lehet, de a picit sportosabb, az kéne igen, számítson. de egyébként a felné az lehet, hogy számít. Nagyon hogy, szép. Igen. Egyébként jól néz ki nagyon. De az egész autó sokkal jobban néz ki, mint egy ID3. Igen, úgyhogy remélem, hogy jót fog menni, mert én ezzel szimpatizálok már egy ideje. Csabi, várakozások elektromos autó fanként? Hát a fan azért az egy ilyen kicsit olyan... Félfan. Fanka. De abszolút, tehát hogyha megfelelő helyen és értékrenden kezeljük az elektromos autókat, akkor tény, hogy szeretem őket, mert szerintem van az a felhasználási mód, amire nagyon jók. Én kíváncsi vagyok rá, mert nekem tetszik ez a Cupra Born egyébként, tehát ugye ID3-hoz képest annyival szebb, meg stílusosabb. Nekem eleve a Cupra márkának a kisugárzása, fiatalossága kívülbelül nagyon, nagyon szimpatikus, úgyhogy ez az egész adás egy jó pofa dolog tud lenni, majd a lányom biztos visszanéz, mert neki nagyon tetszik a Cupra. Játszátok meg az egy jó hír, hogy ezt lehet nagyobb aksival is kérni, ugye, amit általában azzal választanak, hogy messzebbre menjen, de ez csak az 58-es aksis, és ugye az a tömegben azért most számítani fog. Így van, abból azt hiszem 72-es a nagyobb, de nem? 77, azt hiszem. 77. Játszátok le, nagyon kíváncsi vagyok, mit tud, mert én nekem is tetszett a márka is. Veletek játszani? Na, mindegy, mondjad. Megyek vele én. Menjél, melegítsél. A Cupra Born a Volkswagen ID3 dögösebb, kicsit sportosabb megfelelője, amely sok embernek formailag sokkal jobban bejön, mint az ID3. A méretek ugyanazok, de azért technikai dolgokban van némi különbség, hiszen ebből a csúcs 231 lóerős, illetve a futóműve is egy kicsit sportosabb hangulású. Ez mind nagyon szép és jó, de volt már nálunk Born, nem ment akkorát, mint vártuk, sőt, amint elmondta, a jelenlegi autó tulaja is többet várt tőle. Éppen ezért, amikor megvette az elérhető legjobb futóművel felszerelt 231 lovas, de csak 58 kWh-s aksival ellátott Bornját, akkor egyből el akarta hozni hozzánk, hogy megvédje a modell becsületét, hiszen a Cuprákat mi alapvetően szeretni szoktuk. A biztonság kedvéért még az Eco gumi helyett Michelin Pilot Sport 4-et is dobatott rá. Alig több mint 1,8 tonna hátsó kerékhajtás. Azonnal ébredő 330 Nm-es nyomaték, jó gumi, sportos a futómű. Mire lehet elég? Kérlek szépen, 52.873 volt a Bornnak az ideje. Nem ez a Bornnak az ideje, de nézek még hozzá. 52.873? Aha, igen. Na hát akkor mondjuk egy 52.6. Hát figyelj, 52.5-ben már Nissan Leaf van, meg Astra i3 Rex 52.4, hát Megane Electric 52.1. Én azért egy ilyen 52 elejét nagyon bemernék tippelni, mert hogy azért, hát ez egy erősebb verzió. Ez igaz. Ezen kívül még ugye súlyban is. Gumi is jó. A gumi is jó. Na jó. Szerintem fogunk itt még pozitívan csodálkozni. Főleg, ha
nem fagyunk meg, és nem fújja A megfagyás lassan a építési kisebbik baj. törmeléket a szemünkbe a szél. Nem, itt a felhőzettel nagyobb harcaink vannak. Még mindig nem tudom összeegyeztetni az autózásnak azt a részét, hogy némán állt mellettünk a kocsi, és egyszer csak elmegy. Nem baj, még néhány év és menni fog. Meg fogom ezt szokni valaha? Azt nem tudom, de most miért ne? De egyébként ez egy nagyon jó kiállású autó. Nagyon. Tehát, hogy És nem is láttam még ekkora felnivelő, hogy a tulaj mondta, hogy ez a kapható legszélesebb, legnagyobb, leg, és ez azt szerintem még hozzátesz egy kicsit a látványhoz. igen, illik hozzá ez a 20-as kerék. Csak ugye Ezek arról nincs itt, felni, és tehát mégis hogy ugye itt villanyautóknál a nagy felni általában a hatótáv rovására megy, Igen. de ez egy szép aerofelni, nagyon jól néz ki. Na lássuk ezt most. ...66-os gyorsulás, az nem is annyira rossz. Vártam volna azért 70-et bár kétkerékhajtástól. Hát igen, meg azért 231 lóerő, tehát hogy Igen, mondjuk nem szakítja szét a nem környéket. 400-500. Igen. Szépen átjön a sikánon, ugye? Teljesen teszi a dolgát. Ugye? És egyébként azt próbálom nézni, hogy azért ez a keményebb futómű, meg ez a sportosabb hangolás biztos, hogy számít, mert a kasznidőlése Az nem sok. vállalható. Igen. Egész mélyről tud kigyorsítani, függetlenül attól, hogy hagyja a kigyorsítás, vagy nem. 100 az átmenet, ez tök jó. Igen, a fokozatkiosztás is jó. Igen, pont jó jön neki a váltások. Igen. Jókor, jó helyre. Még egyet se váltott mellé. És milyen nincs visszaejtés váltáskor? Nincs. Nem úgy, mint egy Ioniq 5 ennél. Viszont cserébe azért nem is látom, hogy nagyon mozogna a hátulja, vagy ilyesmi. Nem, Tehát ilyen hülye biztosnak tűnik, igen. nagy kereszteket nem ezzel fogsz menni. Figyelj, én ezt 52-es időnél picit jobbnak látom, vagy Na, hogy kíváncsi vagyok. Hol tartottunk? 52-873. Ja, igen. Első kör ideje 49,856 ezred másodperc. Okos legyél. Az összidő 1 perc 33,762 ezred másodperc. Hoppá! Hát az egy másik mozi. Ez egy másik műsor. Nagyon jó. És a gumi olyan, mintha semmi nem történt volna. A mosóba ment volna el vele, azt nézd. Minden új? Hát egy hibátlan. Na, hát még nem tértünk magunkhoz, jó, hagyjál már békibe. Kérlek szépen, az van, hogy 52-873 volt a korábbi Cuprának az ideje, és én mondtam, hogy egészen csöndben normálisan mész, mondom, ez 52-n belül lesz. Na, az 49 az 52, úgyhogy hát végülis belül lett, tehát igazam volt. 49-856, tehát egészen pontosan 3 másodperccel verte meg a korábbi Cuprát. Hát mennyivel jobban vezetek azóta? Ez érdekes, korábbi adásokban nem derült ki, hogy nem tudom. ez derült ki. Erre gyúrtam. Van, most csak én vagyok munkor és kuncok. Most evett valami kókuszos izét. Tudod, valami fehér dolog volt benne. Jaj, evett valami kókuszos. Nem, hát Igen, mesélj, papa. Ittál valamit, vagy nem? nem, sajnos még nem. Akkor ez 48 lett volna. Ha mai Szilva megjön. Jött volna egy erdélyi vendég és hoz valami pálinkát. Szóval a tapadás az ilyen aránytalanul több, mint ami a kocsinak a tudása. Egyébként az első kör feléig még nem volt első tapadásom, tehát még el is csúszkáltam ott a ráfordított orral. Ugye az a kulcs, hogy az orrát valahogy be tud fordítani, de utána összeállt a történet, és még inkább egy ilyen tök jó, már be lehetett úgy menni, hogy egy icipicit talán néha még megúszott a feneke is, és hát ugye ereje nincs olyan sok, tehát ha abból indulunk ki, hogy a múlt heti Brabus az nagyjából minden egyes tarkon vágott, ahhoz, tehát hogy semmi közel. Valami Tesla Plate is van. Hogyne, de várjál, az a kemény, hogy
János által említett Brabusznál 1 másodperccel lassabb egy körön, 2 körön meg már csak 6 tizeddel. Igen, Hát de az kétszer ilyen erős volt. Igen. Jó, mondjuk az és azt is halálba dicsértük. másik fajta gumival volt. Igen, az egy rosszabb gumival volt, és azzal ugye itt bele kellett többíteni az átjáróba. Ezzel úgy átmész padlón, hogy nem is gondolkozol. Egyébként egy körön, ami nagyon izgalmas, hogy 1 tizeddel van az i440-es mögött. 1 tizeddel, úgyhogy hát ha nem is fele, de azért 100 lóerővel kisebb teljesítmény. Meg de mondom, egyébként márkán belül meg, bocsánat, 6 tizeddel van a Enyaq RS előtt. Na, milyen gumit kell vennem az i4-re? Pilot Sport EV. Igen, most ez így nagyon jó. Most nagyon jó működött. Nem is értem, hogy... Én az időeredményt nem értem, gratulálok a tulajnak, de nem értem. Edu beült, elkezdtünk gumit melegezni, és mondtam neki, hogy jó lesz ez. Hát, mondom, ez vállalhatatlan. Menjél, Csabi! Jó. Nézzük, és az a jó, hogy nyugodtan mázd meg a rázókat, és már nem hozlak ki a sodrásból. Viszont nagyon fontos info, hogy a kockás zászlónál a kuprajel többet ér. Ugye, tehát a kockás zászló, mint részmód, az csak egy ilyen más o menos? Igen, van egy Ha performance. már Spanyolországban vagyunk, haj, ne fitoktassam a tudásomat. Van egy performance, de meg benyomtam, én is néztem, hogy abban segített a tulaj, hogy mondom, hogy nem a kuprának kéne lenni, és akkor van egy kupra is. Tehát a performance-on felül van egy kupra mód, akkor szabadít rá mindent. Tudod, milyen érdekességek vannak a telemetriádban? Na. Az, hogy 113 km/h csak a max, tehát nem az egyenesben nyer. Nem megy. A corner az 1.29 mindkét körön, és egyébként 0.6 a gyorsulás és 0.7 a fékezés. Tehát egyik értéke sem kiemelkedő, de a csomag mégis valami eszeveszett. Folyósan mentem vele, nem is akartam nagyot fékezni, mert mondom, nehogy túlfékezzem, mert azt éreztem, hogy ha be tudod valahova fordítani, akkor ott végigmegy. És az első köröd 964 méter volt, a második már 970, nem tudom, hogy merre jártál a második körbe, ugye? Tudom, az egy másik kör, ne akarj beleszólni. Igen. Tisztában vagyok vele. Jó, csak azt hinnéd, hogy az a rövidebb. Igen, és nem. 14,2 fok, ez nem akar változni, gyerekek. Ja, mondok egy pályahőmérsékletet is. 20,7 azért, na. Egy fokkal feljebb mentünk, mint volt héten. Nagyon durva. Ez rendesen meglepő volt. És ugye tényleg jól jön, hogy nem nagy aksi, tehát még... Igen, mert azért a súly az még... Igen, legalább 100 kg van. Egyébként kívülről nézve, esküszöm neked, nem tűnik elektromos autónak. Igen. Tehát nem dühöngél, nem látszik, tök hogy a kanyarban nagyon szenvednél. Állítható gátlóval. Hát meg azért az, hogy csak saját magánál 3 másodperccel gyorsabb, az kegyetlen. Hát de gondolom azon valami... Jó, hát az a basic volt nyilván. Basic volt, meg LV gumi, a legbasicebb, meg ugye egy sport LV gumi van. 66 neked is ennyi volt a gyorsulás, ami önmagában egyébként nem tűnik annyira rossznak, de ez sem kiemelkedő. Igen, meg a furcsán is indul el, hogy első pillanatban ilyen nagyon lassú, pedig szerintem betapadna, aztán hirtelen elkezd menni. Szóval ott hátul ilyen hiányérzeted van konkrétan. Hát ne viccelj, a 113 km/h az nem tűnik soknak. Tehát. Csöpp, valami. Csöpög? Aha, valami rám csöppen. Nézd, nincs kasznidőlés, nagyon durva. Nagyon jól nyomja. 100, igen. Az sem rossz. Úgy teszi a dolgát. De azt egész lendületesen. Nem, sehol nem kell nagyon meglassulnod, hanem csak húzod egyik kanyaron a másikra. Hát egyébként ez a 0.7-es fékezés, az is mutatja, hogy olyan nagyon azért nem tapostad szét a féket. Nem. Próbáltam inkább, hogy túlfogja. Nagyon vicces, nagyon jó. Első kör ideje 49,353 ezred másodperc. Még 5 tized mínusz. Összidő 1 perc 33,457 ezred másodperc. Nem azt mondtátok, hogy én 48-at mentem?
Nem, 49,8. Ja. Egy körön még 5 tizedet le tudtál faragni, most már 49,353-nál vagyunk, az azt jelenti, hogy 3 tizeddel van a BYD Seal mögött, és 5 tizeddel van a Smart Brabus. Elképesztő, pedig ereje az a kanyarba sincs azokhoz képest, de nagyon-nagyon jól elfordul. Az X-Pledet megveri konkrétan. Ezredekkel. Hát jó, az egy jó, az nagyon más, valami. elképesztő. Igen, elképesztő. Nagyon. És 2 körön már a Jani tudott valamennyit visszahozni, mert ott már csak 3 tized lett az előnyöd, de ugye alapvetően te nyerted. Én nem jutok szóhoz, tehát kegyetlen. Mondtam, egy körön ugye kb. A hátsó egyenesig még orral csúszkáltam. Aha. És ott csúsztam le a dolgokról, tehát késtem le. De utána összeállt, és onnantól ez egy működőképes. Nagyon jó volt egyébként, olyan viszonylag eseménytelen. Igen, az furcsa, hogy... Nem tudtunk mi sem megszólalni, Igen. mert teszi a dolgát, csak azt egész gyorsan teszi. Igen, de hogy nincsenek benne nagy sztorik egyébként, de olyan kényelmesen csak megy, mint a dolog. És teszem hozzá egy újabb elektromos autó, aminél a második pilóta még markánsan tudott gyorsabban menni. Ez pozitív hír megint. Nagyon durva. Pici szünet és benzinre váltunk, már is jövünk vissza. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. Itt vagyunk újra, János, hozzád fordulok, maradunk a Cupra márkánál, viszont benzinre vártunk, és a Győrből érkező Terramár a vendégünk, amiből ráadásul az egyik legerősebb verziót sikerült idehoznod. Ez a Frangepán utcából érkezett, nem Győrből. Így gyártják? Ne segíts, igen. Igen. Wow. Bizony. Ez győri gyártású. Wow. Mutasd be egy kicsit, mit kell róla tudnunk. Hát ott van mögötted. Győrből jött. Győrből jött, de ez a Frangepán utcában. Hát ugye ez egyik új modellje most a Cuprának, ugye a Tavascan van, mint elektromos, meg ugye ez ugye... Tavasz van most is csak. Igen, tavasz. Már nyár kéne, hogy legyen. Csak mindjárt már esőkán jön. Akkor ez volt a srácot. bemutatás? Nem. Felhívtam a srácot, hogyha minden igaz, van, mit tudom én, melyik napoztam el, hogy van Terramár, hogy mehetek el mérni, jöhetsz már. Szegények azért egy kis rossz lehet, igen. Szóval igen, hát a Formentornál egy mérettel nagyobb, de azért mégis az őrült méretű SUV, majd ha a garázstesztet is megnézitek róla, nagyon fogom dicsérni, szerintem a legjobb méret, egy hátul is simán el lehet férni, 500 liter fölötti csomagtartó, ez itt nagyon fog számítani. Tehát, hogy, és ugye a kínálat az meg hát egy ilyen érdekes, mert 1.5 TSI-t is meg tudsz venni, ami hát kevésbé sportos, de szerencsére, hogy mi ide most pont egy VZ-t kaptunk, abból is a 265 lovas 2 literes turbós benzines, ami az új Octavia RS-ben is van, ugye összkerekes is, és a felárasan még elérhető performance fék is rajta van, úgyhogy minden is rajta van, meg ugye ez a feláras felni, mert ugye 19 az alap, és ez a 20 szoros felár. Szóval legkomfortosabb kombináció. És miután el szoktuk mindig mondani, Continental Sport Contact 6 van rajta, tehát nem a legújabb Contact 7, hanem Contact 6. Azt majd kíváncsi vagyok, hogy ez mit fog tudni. Winter Contact nem volt. Ez vajon mennyire tapadhat? Csabi néni. Nagyon humorosak vagytok, 2 körön is a Csabi nyert őket, hogy ki megy vele. Egyébként ami még érdekes most, hogy megkérdezted, mit gondolok erről az autóról. Azt szeretem. Igen? Ne, csak hogy Jani elhozta ugyebár a Frangepán utcába, de hogy utána néhány napig most volt nálam, és lányom teljesen oda van érte, úgyhogy biztos mondom, hogy ezt a műsort fogjuk nézni néhányszor, mert ő nagyon oda volt érte. Magáért, a márkáért, meg a színek, vagy ilyesmi? A márka, a stílus, a logó, és belül is, hogy az ajtón ilyen kis színes, fényes LED van, meg nagyon csili-vili az egész, és tökre teszik. Na mindegy. Ami egyébként jó visszajelzés, mert ezek szerint a márka fiatalokat meg tudja Fiatalokat abszolút. Meg beindítod, és kírja, hogy Cupra a lámpája a sötétben. Kimenjen vele. Ez legalább 2 tized. Ja, ez az a műsor, jó. A Terramart sokan összekeverik a Tavascannal, de míg az utóbbi egy teljesen elektromos modell Volkswagen alapokon, addig a Terramar egy használható méretű SUV, gyakorlatilag az Audi Q3 testvérmodellje. Pont ebből adódóan az Audi győri gyárában készül, tehát ebből adódóan a Cupra magyar szempontból legfontosabb modellje. Méretileg nagyobb, mint az általunk kedvelt Formentor, de kisebb, mint a Tarraco.
Valamivel több mint 4,5 méter hosszú a modell, rendkívül sokféle meghajtással választható, de nálunk az akkor még a kínálat legerősebbjeként ismert VZ verzió járt, 2 literes turbós benzinmotorral, összkerékhajtással és 7 fokozatú DSG váltóval. Természetesen van üzemmód választó a Cupra móddal, a futómű is állítható keménységű, valamint feláras, nagyobb teljesítményű, 6 dugattyús első nyergekkel szerelt fékeket is kapott. Ugyanaz a 265 lóerős motor dolgozik benne, mint amik az Octavia RS-ekben vannak. 5,9 másodperc alatt gyorsul állóhelyzetből 100-ra, illetve 243 km/h a végsebessége, bár ez kapucson eléggé lényegtelen. Valamivel több mint 1,8 tonna súlya, de ez nem kizáró ok egy jó időhöz, az SUV listában pedig kifejezetten jó helyre várjuk. ...70, 66-ot gyorsult a Born, ez meg 70. Hát erősebb. Mondjuk erősebb, meg összkerekes. De nehezebb is. Mondjuk meg összkerekes. Mondjuk az is igaz. És majdnem biztos, hogy rövidebbet is tud fékezni, mondjuk. 1 millió felára egyébként a performance féknek. Cserébe olyat harap, hogy kiharapja a bokárat. Tehát, hogy egyébként jól néz ki, na. Jó, bizony. Én azt hittem, ennél jobban fog bűrözgélni. Nekem egyébként a Formentor nagyon nagy kedvencem. Az jó, az szebb. Mondjuk ki. Egész jó a kanyartempó. Igen. Ott mondjuk nem sok minden történik, de... 100, az meg centire ugyanaz, mint a Born. Igen. Azért, mert elmelegedett a hajtás. Legyünk őszinték, hogy elkezdett egy kicsit szecsörögni az eső, és a háttérben látható felhők azok nem megnyugtatóak, úgyhogy ha ennek az adásnak véletlenül úgy lenne vége, hogy rohanunk, vagy hogy nincs lezárva, akkor vagy esetleg a Csabi köre számít csak. Igen, és Jani már nem is tud menni, akkor ezen ne csodálkozzatok. Kicsit már ortolos, nem? Kicsit már nem úgy fordul. Szerintem már nem lesz a célos idő. Ja, meg sem néztem, hogy hova hasonlítjuk, bocsánat. Közben itt nem végzem. Az első kör ideje 49,98 másodperc. Egyébként a nagy SUV-s listában nem olyan rossz. Az összidő 1 perc 33,565 másodperc. Főleg, hogy figyelj, úgy jön, mint az ő. Menjél is! Egy tápos csivével mi lett, hallod? Ennyire kezd csúszni a pálya? Nem, gondoltam, azért menjél még, hát ha sikerül egy értelmes műsort felvenni. Figyelj, egyébként egyáltalán nem rossz az idő, mert a Cupra Ateca előtt van egész pontosan 1 tizeddel, és konkrétan most benne vagyok a szabadidő autó listában, X5M mögött 1 tizeddel. Hoppá! És a korábban már nagyon sokszor felhozott Brabus numero van, vagy hashtag van mögött. Hashtag van. Ott 1,5 tized. Jó, 2 tized a különbség. De tök jó. Egyébként nagyon kellemes volt, hogy stabilan áll a lábán, hiába ilyen magasabb építésű, azért olyan szépen lépeget mindenen. Nem lágy, nem billeg össze-vissza. Viszont ha azt mondjuk, hogy ez csak 2,5 tizeddel lassabb, az durva. Az viszont meg is csak őt dicséri. Igen, az durva. Az azért na, 49.0 egyébként. Egyébként én ezzel teljesen elégedett vagyok egy ilyen építésű autótól, hogy őszinte legyek. Ez nekem is tetszik. 2 körön, mondjuk Forester, ami méretben meg formában hasonlít 2 körön hozzá. a Born gyorsabb. 2 körön a Born már gyorsabb, bizony 1 tizeddel. Igen. Majd oda be kell írni, hogy Born 20, igen. 24 vagy valami. Igen, meg hogy hát ez az erősebb verzió. Igen, 231. Igen. De 2 köröm, ez amivel most mentetek, ez megvedi a BYD Seal-t egy 3 tizeddel. A BYD Seal-nek nincs jó hete, vagy hogy mondjam, vagy ma napja. Ezt több hétig nézik a nézők, de ő azért sokszor szóba kerül, és most nem feltétlenül tudok neki gratulálni. A Kia Stinger GT-t is megveri, azt már 5 tizeddel. Képzeld el, egy jó kis dízellel, ez milyen jó kis autó lenne. Már megint kezdi. Nem bír magával. Hát, ez nagyon jó idő.
ahhoz képest, hogy ilyen szemerkélő időben csináltad, pláne nagyon jó idő. Még nem csúszott, egy icipicit éreztem, csak hogy egy-egy helyen már nem olyan a tapadás, de... Aha. 69, neked azt hiszem 70 volt, vagy meg volt a 70, tehát egy picit talán jobb volt a rajtot, ha jól emlékszem. Bekapcsolta a launch control. Igen? Most neked sikerült. Most nekem sikerült életre kelteni. Ez addig jó, mint valakinek sikerült a műsoron belül. Sem megy neki az ablaktörből folyamatosan. De nem baj, esőgumi van rajta. Az jó. Azt néztem, hogy a kanyarsebességek, meg a kigyorsításnak a mélysége 102, neked 100 volt kereken. Azt néztük, hogy pont a Bornnal egyforma volt. Igen. Picit jobban tud átmenni. Szóval, hogy több mélyről tudták kigyorsítani, meg jól tudtad átvinni. Azért olyan semleges a hajtás, tehát hogy hiába az a 265 lóerő nem érződik soknak, tehát hogy... Hát valószínűleg nem is sok egyébként, tehát hogy pont le tudja vinni. Nem, azért mondom, hogy ez nem egy olyan veszedelmes. Nem kell vele küzdeni. Befordítod, megrugod, azt megy. Így érzésre a 365-öt is elbírná. Vagy akár akkor az 5 hengeres motorral, mi? Az menő lenne. 400. Na mindegy, ez is nagyon menő. Mondjuk a második körbe egyébként a sikánon átmenésnél, vagy hát nem sikán, itt ez a gyors sikánon, ott gondolt egyet és belefékezett egyébként. Valakit meglátott. De egy ilyen vészfékezőset. Majd az a telemetriában látszik, hogy ott egy kicsit belelassított. Aztán elengedte. Az első kör ideje 50,234 ezred másodperc. 1,2. Az összidő 1 perc 34,831 ezred másodperc. 1-2 és 1-3, tehát a második kör már nem volt olyan rossz, de nagyon sok a különbség most már, ez már azért lehet, hogy a pályának is köszönhető. Lehet, igen, hogy elkezdett. De a tiéd az még nagyon mérvadó. Nagyon jó. Ö, 1,2 másodperc egy körön, úgyhogy már bizonyára befolyásolja az időjárás, viszont a következő körödben már csak 1 lett a hátrány pluszba. Pedig ott majdnem kaland. Azt mondta Csabi, hogy neki belefékezett az átmenetelni. Neked mi volt? Nem, én meg ugye elkezdtem csúszni, és akkor ugye egész odáig kicsúsztam, ahogy van A fűszéle? hát ugye van beton, egy toldás igen. benne, és akkor már arra majdnem rácsúsztam, de úgyhogy el kellett elemenem mindent. Ezt megelőzendő nekem belefékezett az átmenetnél. Nekem így csinálta egyébként egy-két olyan furcsa, és ugye ha nagyon erőset fékez, például a rajtnál nagyon beleléptem a fékbe, így rendesen megrántott, és a másik irányba így elindult a kocsi. Úgyhogy azt úgy nem komázza, ha valaki nagyon intenzíven akar fékezni. A telemetriából, Csabéból azt látom, hogy 117 km/h a max, egyszer 117.2, egyszer 116.69. A gyorsulás az nem acélos, 82, a max fékezés meg 1G, a kanyar G pedig 1.20-1.15. Úgyhogy ezek megint kicsit ilyen átlagosnak tűnnek nekem. Ami izgalmas az időeredmények... Jó, hát azért ez egy ilyen magas építésű autó. Igen, de ami izgalmas, hogy ott pont az Ateca előtt van, ugye, időeredményben a Csabi, és hogy csak 3/10-del gyorsabb, mint a Born, ami megint csak őt dicséri. Hát a Born azért jobb a tapadása. De összességében én azt gondolom, hogy ez is egy nagyon jó idő, mert például 1/10-del van csak lemaradva egy X5-ről. Szabadidő autóknál. Az 300 lovas, tehát ez igen. annál azért egyen. Mondjuk ez már 2 másodperccel van odébb a Formentor VZ. De az egy uptuningos volt, az egy nagyon jól megcsinált autó volt. De nem, 1,2-vel. Igen. Szerintem kb. Ez a realitás, amit ment. Szerintem el tudnék rajta képzelni egy kicsivel jobban tapadó abroncsot, de lehet, hogy csak most ez körülményekhez nem jó ez a abroncs. Nekem azt tetszett az autóban egyébként, hogy a magas építés ellenére nem billeg, nem csinál semmi olyan furcsa dolgot. Mondjuk ezt a vészfékezés a kanyar átmenetben, az mondjuk nem tetszett, de azon kívül egyébként tök jó. Minden, semmit se figyeljen meg, ne akarjon segíteni. De viszont nagyon jó, stabil. Nekem tetszik ez a feszes hangolás, amit ez a márka úgy tűnik, hogy úgy képviselget. Janinak a kanyar G-je az azért 2/10-del kevesebb, mint a Csabi a tied, és a tempód is, János, már csak 2-3 km/h kevesebb fért bele.
a többi értéked az megegyezik, tehát hogy valószínűleg azért már a kanyarban nem tudtál akkor ilyen drazsésan ment egy picit így csúszkáltam, de nem olyan vészesen, tehát hogy gondoltam, hogy lassabb, de érdekes módon egyébként a második körben egy kicsit kevésbé esett ott hátul, mint az elsőben. Úgyhogy lehet, hogy most majd javul mindjárt. Hát akkor imádkozzunk az égieknek. Igen. Imádkozzatok ti is, hogy jövő hétre legyen még adásunk. Igen. Addig is tartsatok velünk különböző social felületeken, Insta, Facebook, YouTube. Jövő héten találkozunk természetesen a Lap Timinggal. Addig is sziasztok! A következő adásban ugyan egy autó lesz velünk, de az egy nagyon különleges autó lesz. Úgy tűnik, mintha 306-os Maxi-Kit kár lenne, de majd János és Csabi elmondják, hogy pontosan mit kell róla tudni, és mennyire igaz ez a Maxi-Kit kár lét. Tartsatok velünk! Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.